manapság már nem tisztelik eléggé a játékokat. Ezek a streamerek mindig csak csalással érik el az eredményeiket. Speedrunnerek, akik össze-vissza vágják a felvételeiket. Miért nem foglalkozik ezzel rendesen úgy valaki? Igen, a folytatásos teleregényünk, vagy YouTube-regényünk, vagy nem tudom, hogy nevezzem, újabb epizódjához érkezik. Lesznek szokásos csaló streamerek, akik behúzzák élő adásban a cheat menüt, lesznek speedrunnerek, akik éveken át csaltak el minden eredményüket, de el akarok hozni egy olyan esetet is, amikor a híres streamer Amorant egy egész drámát játszott el, hogy megsajnáljuk, és aztán kiderült, hogy mintha igazából nem is teljesen úgy zajlott volna az egész, ahogy elmondta. Jöjjön ma az Unibet támogatásával a Csalók, akik élőadásban buktak le 17. része. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjuk is bele! Múltkor szembe velem egy kép, egy Insta Reelből screenshot, előre is elnézést, hogy a Destiny valójában csak egy ilyen napközi, kiöregedett, millennial FPS veteránoknak, és hát ez a következő csaló annyira igazolja ezt az állítást, hogy egy kicsit fájóan valós, de nehezen foglalkozunk. A csalókat úgy hívják, hogy T-Type 1977 szól, amúgy igazából nem is millennial, hanem X generációs szól, hogy a mém még mindig nem igaz. A klipet egy Destiny streamer Walla kapta egy barátjától, és máshol nem is nagyon lehet megtalálni, mert nyilván azóta törlődött mindenhonnan. Bár a Twitterje még él, és ez a vicces, hogy az utolsó tweetje az pont a klip előtti napról származik, hogy Destiny-t fog streamelni. Szóval PvP-zik, és ez kb. Így néz ki. There he is. I got bodied. I got a body. He was in mid. Oh my god! Oh my god, there's two. Nem is azon kell gondolkodni, hogy vajon csalt-e vagy sem, hanem hogy sikerült kihagynia a lövéseket. Ahogy mondtam, nem nagyon megtalálható már semmilyen streamer profil, remélhetőleg a játékkal sem játszik már, vagy ha igen, akkor legalább cheatek nélkül. A következő listámról tudom, hogy küldte nekem valaki valahol, és felírtam valahova, de elfelejtettem, hogy ki és hol küldte, úgyhogy 1000 bocsánat. Légy magadra ismersz, vagy arra, hogy te küldted, akkor ezt írd meg kommentben. Szóval egy YouTube stream, amit emlékszem, annól úgy írtam fel a listámra, hogy ez a videó le van töltve, mert tuti törölni fogják. Hát december 1-je óta sincs törölve. A stream címe ez volt, Hacking Live Till I Get Banned, vagyis addig megy a stream, míg nem bannolnak, és hát így néz ki a Fortnite, ami megy rajta. A stream összesen 21 perc hosszú, és azt hiszem, sejtitek miért van vége 21. percnél. Igen, az illetőt szerencsére bannolták is, csak azt nem értem, hogy az olyan streaming platformok, mint a YouTube, meg a Twitch, ugyanúgy tiltják a szabályzatunkban a csalást, szóval elvileg ez instant ban kéne, hogy jelentsen. Akkor a videó miért van fenn? Valószínűleg azért, mert nem jelentették elegen, vagy nem tudom, hogy ez hogy fordul elő. Egy érdekes csalás forma a Smurf, amiről pont nemrégiben raktam ki egy baromi rég készített TikTok videót, de ezért röviden összefoglalom. A smurfölés az, amikor van egy magas szintű accountod a játékban, ami ugye azt jelenti, hogy a játék matchmaking rendszere tudja, hogy mennyire jó vagy, ergo nehezebb meccseket is ad. Amikor te ki akarod játszani ezt, csinálsz egy új accountot, tehát a játék azt hiszi kezdő vagy, vagyis hát nem tudja mennyire vagy jó, de közben meg igazából a játékban szerzett ügyességed megmarad. Ilyenkor jelentősen könnyebb lesz a meccs, hiszen egy magas szintű játékos folyamatosan új kezdőjátékosokkal találkozik. Ez a smurfölő részéről szórakoztató, viszont tagadhatatlan, hogy az ellenkező oldalról meg rohadtul frusztráló. Képzeld el, hogy egy kezdő lolos plat meg diamond ellenfeleket kap egy meccsben. Esélye sincs érvényesülni, se fejlődni. Na most, It's Timmy egy Valorant játékos és streamer, aki épp egy maratoni streamet tolt, ahol Valorantban próbált meg non-stop a legalsó rangról feljutni a legmagasabbba. Szórakoztató stream ötlet, és tényleg sokan is nézték, ám egyszer csak stream közben random bant kapott, természetesen smurfölésért. A smurfing ugyanis alapvetően csalásként van kezelve, és a legtöbb játékban, ha kiderül és bizonyítható, akkor bant is kapsz érte. 10 seconds left. What? Hello? Annyi hozzátartozik a sztorihoz, hogy It's Timmy azonnal felhívta a ügynökét, akivel elvileg egyeztettek a Riottal, hogy ezért ne bannolják őt, és aztán végül amúgy fel is oldották a bant. Viszont ez az eset igazából eléggé ilyen szürke zóna. Valahol azt hiszem értem Timit, hiszen a nézők jól szórakoztak. Tényleg egy jó content az, hogy valaki bebizonyítja mennyire jó, és egy teljesen új accountot is felhúz max szintre.
Ugyanakkor azok a játékosok, akik megkapták őt ellenfélnek, egy tapasztalt, magas szintű játékost, azoknak igazából tök mindegy, hogy ő ezt a tartalomért csinálta vagy sem. Ők egy Smurffel találkoztak, aki aránytalanul, igazságtalanul jobb volt náluk, és lenyomta őket, mint a bélyeget. Ők nem számítanak ebben az egyenletben? Nem tudom, mind a két oldalt megértem, és tényleg nagyon szürke zóna, és egy kicsit feldobnám kérdésként így a kommentekbe, hogy szerintetek az ilyen tartalomgyártói smurfing, hogyha ennek van valami ilyen jelentősége, mint ez, hogy ilyen Bronzeborn Radiant, minek minősülnek? Ti ezt csalásnak tartjátok-e, engedélyeznétek-e, vagy tiltanátok-e, stb.? Mr. Pixel egy francia Warzone streamer, és mint ilyen gondolom kevesetekhez jutott el. Igazából, ha a nagy csalógyűjtő Bad Boy Beeman nem foglalkozott volna vele, én sem hallottam volna róla. Tehát a tipikus szívet melengető csalós lebukós sztori, ezért mindenképpen be akartam őt hozni ebbe a mai videóba. Elég sokáig nem volt róla más, csak gyanú. Sok gyanús rántása volt, gyanús klippek, vajon hogy csinált a csalt, vagy csak egy bug, igazi rántás, vagy nem igazi rántás. Aztán az egyik streamem. Inzer! Le bouton Inzer! Bro, a legtipikusabb kérdésem maradt esetek egyike. Behúzta simán a cheat menüt a streambe. Vagyis hát nem behúzta, hanem egy villanásra hagyta megjelenni, mert bénázott a streaming progival. Tényleg nem értem azt, hogyha valaki csal, akkor hogyan fordulhat elő olyan eset, hogy véletlenül is felbukkanjon a cheat menü streamen? Hogy lehet behúzva bárhova egy desktop source, hogy ezt megmutassa? Még én, aki nem csalok, én is görcsösen figyelek arra, hogy nem mutassak véletlenül streamen semmit, pedig a legrosszabb, amit véletlenül mutathatok, az a privát beszélgetésem vagy az e-mailezésem, de még erre is tudok figyelni, hogy ne bukkanjon fel, akkor az, aki csal, aki tudja, hogy olyat csinál, ami hogyha kiderül, nagyon lejáratja magát, hogy tud ekkorát bénázni? És nézzünk egy igazán gátlástalan alakot, aki nem csak hogy csal, nem csak hogy nem próbálja titkolni, de a csatorna beköszönő videója egy nagy montázs azokról a YouTube videókról, akik beszélnek róla, hogy ő csal. Igen, Amy Quickről van szó, aki konkrétan a saját cheating szolgáltatását hirdeti, egyfolytában csaló gameplayeket tölt fel, rengetegen foglalkoztak az esetével, mégis semmi nyoma sincs annak, hogy bárhol bannolva lenne. Mert nyilván gondolom ez jó reklám a csalásainak, hogy nincs bannolva, de arról persze nem tudunk, hogy a játékon belül mennyit bannolták eddig az accountjait, csak azt, hogy a YouTube nem teljesen veszik komolyan a játékban csalók bannolását. A következő eset egy elég komplex és hosszú sztori, de megpróbálom azért valamennyire röviden összefoglalni. Tehát a GDQ-ról már sokat beszéltem ebben a sorozatban, egy évente többször megrendezett nagy speedrunning esemény, amit több tízezren vagy akár százezren követnek élőben, és azon túl, hogy nagyon sok pénzt gyűjtenek össze jótékony célokra, egy ideális színtere annak, hogy a tehetséges speedrunnerek bemutatkozzanak egy nagyobb közönség előtt. Vagy, ahogy azt már a Csalók élőben sorozatban láthattátok többször, beégjenek azzal, hogy csaltak. Az egyik ilyen versenyző Connor Ace volt, aki a Cluster Truck nevű játékban tolt speedrunt. Az élőben nyomott speedrunjával nem volt semmi gond, nem csalt ott a helyszínen, és valószínűleg ki sem derült volna a csalás ténye, ha nem lökött volna ki valakit a jelentkezés során. A GDQ-n való élő részvétel ugyanis úgy működik, hogy be kell küldened egy speedrunt, és az adott kategóriában legjobb jelentkező játszhat élőben is speedrunt, tehát ő kapja meg azt a lehetőséget, hogy 100 000 néző előtt mutassa meg a tehetségét. Nos, aki Connor Ace mögött a második volt, eléggé felhúzta magát, hogy valaki leelőzte, úgyhogy elkezdte vizsgálni a felvételt, és rájött valamire. A képernyő közepén egy fura animáció ment, ami a játékban akkor bukkan fel, ha grappling hook ability-vel olyan helyre célzol, ahova épp kilőheted. Nyilván az, hogy az egész run alatt ott van az animáció, annak ellenére, hogy nem használja a grappling hookot, még nem jelent csalást. Ez egy ismert bug. Viszont ez az animáció egy folyamatos, egységes sebességű pörgés, ami a játék kódjának köszönhetően akkor is pörög, amikor épp betöltődik egy új pálya és fehérre vált a képernyő. A GDQ-ról kiszedított a Ronin Ponnak eszébe jutott valami. Ha készít egy animációt erről a forgásról és ráilleszti a videóra, akkor egy normal run esetében látszik, hogy a játékbeli animáció és ez az overlay animáció teljesen ugyanolyan marad, hiszen a játék animációja is úgy működik, hogy folyamatosan megy. Viszont, amikor Connor speedrunjára ráilleszti, igen, elég nagy, megmagyarázhatatlan eltérés bukkan fel. Ennek
egyetlen egy magyarázata van. Connor összevágta a speedrunt. Egy másik speedrunninggal foglalkozó youtuber, a Polo Legend, RIP, is felkapta az esetet, és fel is kereste Connort, aki be is ismerte, hogy igen, ez egy összevágott speedrun volt, több különböző pálya legjobb ideiből. Arra a kérdésre, hogy miért ezzel jelentkezett a GDQ-ra, volt mindenféle mismásoló válasza, hogy jaj, korrupt lett valami felvétel, de úgyis jó időket futok, és ez közel volt a valós időmhöz, úgyhogy ezért küldtem be. Vagyis, hogy szóval csak placeholder linknek használtam, de aztán kiderült, hogy nem tudom módosítani, úgyhogy benne maradt. Az igazság az, hogy Connor egyáltalán nem olyan top speedrunner, mint amilyennek ez az egy round bemutatta, és mindenképpen ellopott egy nagyon fontos lehetőséget egy olyan speedrunner elől, aki viszont jogosan megérdemelte volna. Discordon küldte Grund57 Zone esetét. Itt hadd említsem meg megint a Discord szerverünket, és azon belül a videókba, klippek csatornától mindig szívesen várom az olyan klippeket streamerektől, amiket valamelyik videósorozatba szánnátok, akár a csalókba, kínos pillanatokba, megható pillanatokba, őrült kívásokba, bárhova. Küldjétek, megnézem, és hogyha olyan, akkor bekerül. Tehát, Zone. Egy Cségó, vagy most már Cég 2 streamer és videós, akiről elég gyanús klip kering online. Nyilván az a nehéz ebben az egészben, hogy a rendszeres nézői körül elég sokan írják, hogy csak trollkodik. Tudjátok, ez a tipikus ilyen Zedot féle védekezés. Haha, csak bételni akartam, és te beleestél a kelepcémbe. Az a baj, hogy egy csaló is pontosan ezt csinálná. Rájátszana a csalásokra, túlzásba vinni, és egy csomó csalásnak tűnő dologra utána rá lehetne mondani, hogy csak trollkodik. És Zone esetében egy csomó ilyen van. Vannak ilyen lehetetlennek tűnő trickshotok, amik önmagukban elképzelhetetlennek tűnnek és biztos csalás, de ha tudod, hogy előtte a streamen órákon át pontosan ezt a trickshotot próbálta belőni, és nem sikerült, akkor mindjárt érted, hogy nem egy ilyen cheatelt lövésről van szó, hanem arról, hogy 1000-ből egyszer bejött, ilyen van. Viszont, ami nem valószínű, hogy hazudik, az a ban. És bizony, Zone vakbant kapott a játékban, több különböző accountján is. Védekezett azzal, hogy biztos csak valami Overwatch ban, tudjátok, ez a Cségó rendszer, ahol a játékosok nézhetnek gyanús felvételeket, és az alapján dönthetnek arról, hogy csaló az illető vagy sem. Egy ilyenen valóban fennakadhatna Zone a rostán a csalásgyanús klippjeivel. Csak hogy a tény, hogy egyszerre több különböző accountja is bannolva lett, elképzelhetetlenné teszi, hogy pont egyszerre kapott volna Overwatch-ban több különböző account. Hogy mi történt pontosan, azt nem tudni. Viszont kicsi az esély arra, hogy egy ilyen ban után fenntarthatja a poént, hogy igazából nem csal. És igen, a legutóbbi csalós videóból kimaradt PSG Ogli csalós esete, pedig ígértem, hogy hosszabban beszélek róla. Akkor még vártam pár infóra, ami tisztáztatta volna, hogy mi van, de végül rájöttem, hogy ezek tártalanok. Szóval, a lényeg. Még tavaly októberben PSG Ogli kihívta Molnár Gabót egy FIFA rangadóra. Eleve egy kicsit fura az egész. Ogli már tényleg főleg fifázik, ezért nem egy profi játékos. Gabóval ellentétben, aki viszont tényleg e-sport szinten tolja ezt a játékot. Viszont nyilván Ogli egy nagyon sokak által követett streamer, Gabó pedig valószínűleg minden objektív mérce szerint a legjobb magyar FIFA játékos, szóval nyilván sokakat érdekelt a stream. 10 000 fölött volt a peak nézőszáma az összecsapásnak, ami bár nem ilyen all-time rekord, de top magyar Twitch pillanatok között van, nem csak a tavalyi évben, hanem úgy általánosságban is. És közben Ogli elcsalta a meccset. Vagyis az elcsalta kicsit túlzás, mert amúgy vesztett összességében, de csalta a meccseken, mert hogy konkrétan nem ő játszott. Ez elég sok nyomból észrevehető volt már a stream közben, sokan írták is, Gabó is észrevette a meccsek után, de most nem is kezdenék bele ezeknek a nyomoknak az elemezgetésébe, mert utána jött másnap Ogli és bevallotta, hogy nem ő játszott. Közlésre jövök nektek a tegnapról. Tegnap nem én játszottam, srácok. Megcsináltam a sót, már megint 10 000 ember nézte testvéreket tegnap, úgyhogy nagyon büszke vagyok rá. Nyilván lehetetlen kideríteni, hogy ezt most csak azért árulja el, mert már eddigre lebukott, vagy amúgy is ez lett volna a terv. Ahogy én tudom, ez volt a terv mindvégig, tehát hogy ez volt a terv, hogy eltitkolják Gabó elől. És oké. Én azt az egyet nem értem, hogy miért? Mármint a streaming nézettséget már önmagában elérte volna az is, hogy csak simán játszanak együtt. Az emberek nem azért kattintottak a streamre, hogy megnézzék, Ogli vajon jól játszik-e, hanem pusztán a két résztvevő miatt, és a nézettség szempontjából, ahogy én látom, mindegy, hogy ki nyer, hogy mennyire játszanak jól. Szóval nem tudom, nyilvánvaló volt a csalás, de hiába próbálom megérteni az értelmét, én nem látom. Bár nyilván nem az én streamjeimet nézik 10 000-en, úgyhogy Ogli biztosan többet tud az egészről, mint én. Nem sok egyebet lehet erről az esetről elmondani, meg tehát, hogy nincs értelme ezt jobban kifejteni, viszont tudom, hogy ha kihagytam volna megint, akkor hiányoltátok volna, úgyhogy most én mindenképpen ezt el akartam mondani, hogy ez az én fejemben még mindig egy értelmetlen csalás, és mondjuk annyit tudok elmondani róla, hogy szerintem egy kicsit fura, hogy másnap elmondta, hogy csalt, és nyilván nem tudhatjuk, hogy mi lett volna az eredeti terv.
De térjünk vissza a speedrunnerekhez, mielőtt a thumbnailen is szereplő hölgyeménnyel foglalkozunk, és jöjjön a második helyre egy legendás Guitar Hero játékos, Shmui. Ha láttátok a korábbi részét a sorozatnak, amiben Space UK Geometry Dash botrányával foglalkoztunk, akkor ismerős lesz a sztori. Shmui felbukkant a Guitar Hero szintéren, ami igen, már elég sok év eltelt az utolsó játék óta, de még mind a mai napig él és virul. Megjött és bizonyította, hogy hihetetlenül ügyes játékos. Ahhoz viszont, hogy kiderüljön mennyit csalt az egész karrierje során, nem volt szükség bonyolult nyomozásra, videók elemezgetésére, mert ő még bénább volt. Amit tudni kell az az, hogy a játék, amivel játszanak, az már igazából nem a Guitar Hero, hanem egy kvázi open source változata, a Clone Hero, ahova folyton kerülnek fel új számok, amiken lehet játszani. Ezek közül az egyik volt a Nine Patterns of Eternal Pain, egy mindenféle pörgős skálázással teli szám, ami jó nehéz volt a Clone Hero-n. Önmagában a szám végigjátszása is kihívás, de egy FC, vagyis full combo, vagyis minden hang eltalálása egy olyan kihívás, ami még a legjobbaknak is nehéz. Shmui ebből a számból töltött fel egy FC rekordot, aminek a végén Okay, I need a moment. I need a fucking moment. Holy shit. Oh my god. igen. Beugrott egy pillanatra a Windows Media Player lejátszója. Mert hogy kiderült, hogy ez a rekord teljesítmény nem élőben történt, hanem valahogy felvételről játszott rá a videóra. Ezen felbuzdulva a Clone Hero közössége rászabadult Shmui korábbi felvételeire, és kiderült, hogy még rengeteget elcsalt. Nem mindegy így, volt, ahol összevágott runokat, volt, ahol lelassítva játszotta a játékot, hogy aztán valós időben rakja be a videóba. Később egy bocsánatkérő videót is csinált, amiből kiderült, hogy a teljesítmény nagy részét csalással ért el. Azóta az egész csatornáját törölte, és a nevét kiradírozták a Guitar Hero dicsőségcsarnokából. Amouranth már egyszer szerepelt egy ilyen csalós lista élén, akkor arról volt szó, hogy ha videókat néz a fülnyalós ASMR közben, az még azt hiszem egy egész ártatlan, nagyon ilyen idézőjeles csalás az egészhez képest, az inkább egy ilyen poén volt. Most viszont egy olyan dolgot akarok felhozni, ami tényleg egy olyan dolog, amit nem teljesen értek, hogy miért nézett el neki bárki, nemhogy így a Twitch közösség. Kezdjük ott, hogy igen, Amouranth a felnőtt tartalmaiból borzasztóan, betegesen sok pénzt keres. Ez egy olyan dolog, ami miatt utálhatják sokan, és nyilván nem fogom nagyon mutogatni ezt a részét a contentjének, mert a YouTube mindig utálja, amikor akár csak utalás van erre, de a lényeg, hogy ezzel keresi a pénzét. És én önmagában ezt nem feltétlenül tartom problémásnak. Nyilván elég sok probléma van a felnőtt tartalmakkal. Borzasztó hatással van a fiatalok szexualitására és káros a társadalomra nézve, de nem gondolom, hogy egyetlen ilyen tartalomgyártót kellene kipécézni azért, mert ez a probléma létezik. És nem ők az egyedüli felelősek azért, hogy ez a rendszer létezik és működik. Na de, az egész sztorin egy hatalmas csavar volt, amikor Amouranth egy sírós streamben elmesélte, hogy családon belüli erőszak és manipuláció áldozata. Hogy valójában házas, de a férje kényszeríti arra, hogy eltitkolja ezt a tényt, pont azért, hogy majd a szimpeknek szimpatikusabb legyen. És hogy a férje kényszeríti bele ebbe a fajta contentbe, hogy mutogassa magát, hogy csak ventilátortartalmat készítsen, és konkrétan ilyet mond a streamben. And I don't have to wear cleavage every day. I can wear clothes. Master has given Dobby a sock. Dobby is free. És tényleg elég durva sztori volt. Elmondta, hogy a férje irányít minden bankszámlát, ő irányít minden platformot, és nincs hozzáférése semmihez. Az egész internet megsajnálta, ráugrottak a sztorira, és tényleg egy elég para oldala mutatkozott meg ennek az egész csak ventilátor, meg Twitch hot tub metának. Tényleg rabszolgaként csinált Amouranth mindent? A rengeteg pénzt, amit kifizetnek neki, nem is ő kapja meg? Ez volt 2022 őszén. Rengeteg támogató videó érkezett mindenkitől, mindenki megsajnálta. Elkezdett egy kicsit tényleg több gaming streamet csinálni, mással foglalkozni, aztán ma meg... Nem fogom bejátszani a klippeket, ide most azt kéne, de ha megnézitek, miket csinál mostanában, nem úgy néz ki, mint aki annyira sajnálta, hogy ilyen ruhákat kell hordania, vagy annyira kényszerítve lett volna. És szó se róla, soha nem akarnám egy abuzált áldozat szavahihetőségét megkérdőjelezni, mert ez egy tényleg nagyon fontos szempont, hogy az áldozatokat hallgassuk meg és higgyük el, amit mondanak, hiszen pont az ilyen abúzus elkövetői arra számítanak, hogy úgysem hisznek majd az áldozatoknak, és mindennel azon vannak, hogy hiteltelenné tegyék őket. És nyilván abban is van valami, hogy teljesen más dolog kényszerítve csinálni valamit, és önmagad miatt csinálni, mert élvezed, és tehát önmagában az, hogy valaki folytatja ezt a tevékenységet, még nem jelenti azt, hogy az abúzus nem lett volna igazi.
Viszont ő akkor konkrétan azt mondta, hogy ő nem akar ilyet csinálni, hogy ő kényelmetlenül érzi magát ettől, és hogy ő utálja ezt, és nem csinálna ilyet, hanem kényszerítenék. Akkor most mi van? Mi volt itt konkrétan a helyzet? Mi volt ez az egész Amurant dráma? Visszajött a férje? Mert hogy állítólag elváltak. Vagy az egész dráma csak egy újabb streaming trükk volt, egy nagy csalás, amivel még nagyobb figyelmet és szimpátiát generált magának. Nagyon kevés ilyen véleményt hallani a neten. Most, hogy elkezdtem foglalkozni vele, láttam Optimus-t, meg Morpegazoszt, akik foglalkoznak a témával, de a nagy tartalomgyártók, akik annak idején csináltak ilyen támogató videókat, hogy szegény Amurant milyen rabszolgaságban van kényszerítve, és örültek annak, hogy végre mostantól majd pulcsiban streamelhet, mintha teljes némaságba vonultak volna erről a sztoriról most, amikor hát újra levette a pulcsiát. És csalni egy játékban egy dolog. Csalni éveken át speedrunokkel egy kicsit rosszabb dolog. De egy kamudrámát generálni, és egy ilyen komoly témában kamudrámát generálni, az egy olyan csalás, amit tényleg nem kéne ennyire könnyen elnéznünk senkinek, és nem teljesen értem, miért nézik el ilyen sokan. Előre félek ennek a videónak a komment szekciójától, mert tudom, hogy milyen sokan nem érzik a határokat ezzel a témával kapcsolatban. Szóval, kérlek, kulturáltan próbáljunk meg beszélgetni erről a témáról. Addig is, ha kommenteltek, lájkoltok, meg feliratkoztok, az mindig segít, és ilyen klippeket küldjetek nyugodtan a Discordra, és várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.